Ugye mi az, ami még a szoptatás sikerességét nehezíti, vagy illetve a nehézségekbe tartozik? Hát mindenképpen mondanám, hogy legjobb lenne, hogyha az első 6-8 hétben a kisbaba egyáltalán nem kapna játszónyugtató cumit, de ez is olyan, hogy legalább, tehát hogy egyrészt kicsit olyan, hogy mintha nem tudnánk már elképzelni a csecsemőkort játszónyugtató cumi nélkül, ami azt jelenti, hogy mindig látunk a babákat ábrázolva, Barbie babák, üzletbe a babák, játékboltba a babáknál mindig ott van a cumi, meg valahogy úgy benne vagyunk ebben, hogy a cumi, de valahogy, ha a cicikre kerül a sor, akkor azt tud nem, az a úristen, akkor takard el magad, meg takard el a gyereket, meg akkor nagyon diszkréten, holott teljesen normális, hogy az ember, amikor csecsemőjét megszoktatja bárhol és bármikor, abszolút buzdítok erre mindenkit. Ez nem így indul, tehát ez nem így indul, hogy én most 2 hetesen otthon vagyok, és akkor most én majd nyáron mindenhol fogok szoptatni, de tehát most még nem gondolod azt, de simán nyáron már tudod csinálni, hiszen lazulsz annyira, meg annyira máshova helyeződik a fókusz, és egyébként ez is olyan, hogy kicsit, tehát hogy belegondolunk abba, hogy egy fürdőruhás nőnek a melléből a Balatonon sokkal több látszik, mint egy szoptatós anyám melléből, mert ott pont ott a gyerek. Tehát, hogy így nem kell túl gondolni ezt sem. Néha csak az, hogy vagy egy ilyen szoptatós poncsó, vagy csak egy egyszerű textilpelenka, takaró, és akkor már nem is látszódik ez az egész történet.